Nincs hatalmad fölöttem. Mert én az igazság vagyok. Te eszelős vagy, nem az igazság. Minden évben legalább ezen a napon kezembe veszem a kést. Még akkor is, ha tudom, hogy nem ölhetlek meg. Én várok és nem felejtek. Bennem tovább él minden ember, akit hóhírkézre adtál. Ugyan aranyom, aki uralkodó, az nem érgalmas nővér. Aki erre a pályára megy, az ne legyen finnyás. Aki uralkodó, pontosan tudja, ahhoz, hogy rend legyen a birodalomban, koponyákkal kell kikövezni az utcát, jajgatással bevakolni a falakat. Nem szeretem a vért, Elektra, de ha ez az ára rendnek, ezt is megfizetem. Mások vérével könnyű fizetni. Mióta Egisztus ül a trónon, az emberek elégedettek. A legtöbb, amit egy uralkodó elérhet, ha az emberek elégedettek. A disznó is elégedett a pocsolyával. Pontosan erről van szó. Én meg arra születtem, hogy megzavarjam az emberek nyugalmát. Csak hogy az emberek nem szeretik ezt, Elektra. Az emberek szeretnek békésen elnyúlni a pocsolyában és elégedetten röfögni. Amíg én vagyok, nem lehetnek elégedettek. Hát majd teszek róla, hogy ne légy. Ölj meg, király, akkor majd a holttestem zavarja a nyugalmatokat. Megölni. Megölni a pásztort kell, akinek a szája. Az üstkovácsot, aki morog. Ölni azért kell, hogy az emberek féljenek. A nép akkor elégedett, ha pontosan tudja, mitől kell félnie. Én nem félek tőletek, és nem felejtek. Várok, és nem felejtek. Várok, amíg eljön Orestész, és bosszút áll a bűnökért. Csak az a bökkenő, hogy Orestész nem jön el. Tudod, hogy sokra tartom a biztonságomat. És ki veszélyezteti legjobban az életemet? Orestész Agamennon fia? Elhiszed, hogy minden lépéséről tudok? Nem felelsz, tehát elhiszed. Akkor hidd el azt is, hogy testvérkéd életét a következők töltik be. A nők ez egy, a kockajáték ez kettő, a lovasverseny ez három, a bor ez négy. Újra hallgatsz, tehát ezt is elhiszed. Hallgatok, mert egy szavatokat sem hiszem. Ereménykedj, Orestész elégedett és boldog. Esze ágába sincs hazatérni. Vagy láttál már embert, aki a békés életet önként felcseréli a halálos veszedelemmel? Néha belenézek a tükörbe, hogy lássak ilyen embert. Te nem vagy normális, Elektra. Én Agamemnon lánya vagyok. Orestész Agamemnon fia. Egy apa nemzett egy feladatra. Jaj nektek, Orestész nem hasonló Elektrához. Orestész Elektra. És Elektra Orestész. Orestész halott! Hey! Látod, Elektra? Ott fekszik. Ez nem Orestész. Tényleg? Te is tudod, hogy ez nem Orestész. Tudom, de mindenki azt mondja. Az embereket meggyőztük.